Jó napot kívánok, Molnár Szilárd vagyok, és szeretném bemutatni önöknek, hogyan működik egy fotóellenállás, valamint összehasonlítani azt egy elektromos gitár igazi hangszedőjével. A kísérletben használt berendezések a következők. Egy fotóellenállás, multiméter, elektromos gitárhangoló, lézer, egy elektromos gitár, egy gitárerősítő és egy tápegység. A fotóellenállás működése az, hogy minél kisebb a fény, annál nagyobb az ellenállása. Így, hogyha teljes sötétségben van, akkor körülbelül 14-15 kΩ az ellenállása, nappali fénynél egy környékén, és hogyha egy lézerrel megvilágítom, akkor lecsökken 0,3 kΩ-ra. Az elektromos gitár működése a következő. Van egy hangszedő, aminek a lényeg az, hogy van itt mindegyik húr alatt egy-egy mágnes, egy hengermágnes, valamint rájuk van tekerve nagyon vékony részhúzal. Na most, ez ugye mágneses teret kelt magában, és tudjuk, hogyha a húrok, mivel vezetik az áramot, és mágneses mezőben rezegnek, ezért egy másik vezetőben, ami a tekercs, ebben elektromos áramot indukálnak, ami így elektromos jelként eljut az erősítőbe. Most azt hallgassuk meg, hogy az erősítővel hogy szól. A lézer megvilágítja az egyik húrt, a húrral pedig ott van a fotóellenállás, amelyiken áram van keresztül vezetve. Ahogy a húr rezeg, úgy egy bizonyos frekvenciával eltakarja, majd újra átengedi a lézerfényt a fotóellenállás számára, amelyben az áthaladó áram erőssége megváltozik másodpercenként annyiszor, amennyikor a frekvencia. Ezáltal egy számunkra hallható hangot tudunk kelteni egy erősítőben. A lézer az E-húrra vetül, ezért amikor rákötöm egy hangolóra, ezért az is E-húrt kell kijelezzen. Lássuk. Majdnem tökéletes a hangolás. És most látsuk, hogy szól-e. Mint látható tehát, a lézeres hangszedő ugyanúgy beválik, mint a hagyományos társa. Remélem tetszett az előadás, viszontlátásra!